Jó napot kívánok, nagy tisztelettel köszöntök mindenkit. Külön szeretném köszönteni Jenő bácsit, akivel már nagyon sokszor találkoztam, és annak örülök, hogy végre el tudtuk hozni ide 2 óra is. Úgy gondoltam, hogy a mai napot, amire régóta készülünk, és az eső mindent elkövetett, hogy megakadályozza ezt, azokkal a barátaimmal, azokkal a csapatokkal avatnánk fel ezt a szép műfőes pályát, amihez az én életem, mint ilyen amatőr labdarúgói kötődik. Igazából én egész életemben, az idén 35 éve a helyi sportegyesületben fociztam, nem nagy tudással, hanem nagy lelkesedéssel. Aztán olyan szerencsém volt, hogy 1996-ban ott lehettem a magyar polgármester válogatott első mérkőzésén, és azóta, amikor megtisztelnek és meghívnak, akkor próbálok mindig ott lenni. És hát 4 évvel ezelőtt, amikor országgyűlési képviselő választottak, akkor megtiszteltek azzal, hogy játszhattam az országgyűlés válogatottjában, sőt, az első mini Európa bajnokságon is ott lehettem abba a csapatba, amelyik végül a döntőben a románokat megverve megnyerte a mini Európa bajnokságot. Nekem nagyon sokat jelent a labdarúgás. A kétpolyak tudják, hogy el is követek érte mindent, hogy a helyi gyerekeknek, a helyi fiataloknak minden lehetőségük meglegyen ahhoz, hogy a legjobban tudjanak szórakozni, sportolni, és minél többen legyenek. Azt gondolom, hogy egy ilyen műfüves pálya szükséges ahhoz ma már, hogy minden időben föl tudjunk készülni a nagypályás, illetve a Bozsik programos játékokra a gyerekek. Olyan jó nekünk most, hogy van annyi gyerekünk, hogy a Bozsik programban is részt tudunk venni, és szerencsére még a környéken egyedülálló módon szinte, ilyen kisfaluban működik a nagypályás foci csapatunk is. Remélem még sok-sok évig, és abban is bízom, hogy még egy darabig engem is elviselnek a csapatban. Én nagyon köszönöm mindenkinek, hogy eljött és megtisztelt bennünket a jelenlétével. Bízom benne, hogy izgalmas mérkőzéseket lát. Próbálok mind a 3 csapatban egyformán egy picit helytállni, persze ha kapok lehetőséget, hiszen mind a 3 csapatnak edzője van és komoly stábja ahhoz, hogy fellépjen, és nem úgy, hogy majd valaki eldöntő, hogy én bemehetek játszani, az edző dönti el mindig. És hát szeretném megköszönni a kivitelezőknek, a kollégáimnak, a start munkában résztvevőknek azt a nagy erőfeszítést, amivel el tudták teremteni ezt a mai napot, hiszen majdnem 80 mm eső esett 2-3 nap alatt, és nagyon sokat kellett dolgozni azért, hogy olyan állapotba tudjuk hozni a környéket, hogy ma át tudjuk adni a műfüves pályát. Mindenkinek jó szórakozást kívánok, a helyieknek és a környékbelieknek pedig azt, hogy minél többször jöjjenek és játszanak ezen a pályán. Azért építettük, hogy minél többen focizzanak rajta és jól érezzék magukat. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. És elérkezett a pillanat, Jenő bácsi, és most átvágjuk. Akkor vállalok neked, jó? Én még vállalok neked. Köszönjük szépen, ünnepélyesen átvágtuk, átadjuk 2 hó műfüves pályáját. Hát nagyon régóta várják a fiatalok és az idősebbek is ezt, hiszen itt fotballcsapat hosszú-hosszú évek óta, évtizedek óta működik, és nagyon jó lesz, hogy az idősebbek is, akik már nagypályán nem tudnak játszani, itt esténként játszhatnak komoly kis bajnokságban, és a környékbeliek is várják, hiszen akkor ide el tudnak jönni hozzánk a környező falvakban játszani esténként, vagy akár hétvégenként. Mindenki kap lehetőséget. Ünnepélyes pillanat. Jenő bácsi kis oxmival, sarkkal. Jenő bácsi, köszönjük szépen! Meg is kérdezem, hogy esetleg gól, egyenlőség vagy egymás ellen eredményet, hogy is jön majd ki a végén a győztes csapat. Melyik települést képviseli, és mire ad alkalmat egy-egy ilyen találkozó? Nagyudvarnok község polgármestere vagyok, Dunaszerdejtől 1 kilométerre, ez felvidéki község.
1100 lakosunk van, a lehetőség 2 pont, mint minden egyes alkalommal a barátság szorosabb összeszövésére ad a lehetőséget, és a polgármester úrral régóta, ahogy említette, 96 óta együtt focizunk. Én még el szeretném azt mondani, hogy 2-3 héttel ezelőtt Eurórégió kupán vettünk közösen részt Magyarországot képviselve Csehországban, ahol Lengyelország, Szlovákia, Magyarország és így képviselve volt, és annak örülünk, hogy minden egyes vonalon a sport területén jelenleg együttműködünk szorosan. Az élet már az ilyen, ez már történelmi keresett élemből, ugyanakkor hogy is a csapat tagjai ugye állnak, elég magas a magyar polgármester válogatott, ezt leszögezhetjük, mondjuk. Hajrá Kirkó, kössük fel a gatyát, gyerünk, egyenlítsük. Ott is van, a mindenségi óriási kapuka mentette meg a magyar polgármester kapuját a góltól. Ez az miénk. Edzések azok hétfő esténként vannak, amikor parlamenti időszak van, amikor végzünk a szavazásokkal este 8-9 óra után, akkor szoktunk elmenni Budapesten az elektromos csarnokba, és ott szoktunk edzeni, amikor van erre lehetőség. Ha elhúzódnak a szavazások és még később végzünk, akkor azért éjfélkor már nem megyünk focizni. Úgyhogy igyekszünk magunkat karbantartani. Mérkőzésekre pedig nagyon sok meghívás érkezik. Értelemszerűen mindegyiknek nem tudunk eleget tenni, de azért igyekszünk, hiszen ez is a munkánk része, hogy ilyen fontos eseményeken, ami a településeknek fontos, az embereknek fontos, ezeken részt vegyünk, népszerűsítsük a labdarúgást, és lehetőség szerint szórakozási lehetőséget nyújtsunk az embereknek. Változik a csapat, persze nem mindig ér rá mindenki, de annyira bő a keret, hogy sok meghívásnak eleget tudunk tenni. Akkor hívod a légy szíves a kezdőkörbe, akik megteszik a kezdőrugást, Boldog István, természetesen Buzánszky Jenő bácsit, és Dankó Béla urat, az MLS elnökségi tagját. Országgyűlési képviselő természetesen egyben. És a kezdő csapatokat kérjük majd a pályára, a kispadra ez már eleve figura, nem foghatom, mert csinálj messzebb, mert szerintem túl közel állsz a figura. Akkor, amikor látsz, hogy fárad a csapat, mindenki kap lehetőséget. Ünnepélyes pillanat. Jenő bácsi kis oxlival, sarkkal. Jenő bácsi, köszönjük szépen. Keresetlen mondat a mai mérkőzéshez, akkor beszélünk. Elindult a mérkőzés, hölgyeim és uram. Kiki vérmérséklete szerint szurkoljon a pályavató első idő mérkőzésén. És az első teljes kicsikét 2 méterre elkerülte a kaput. Lassan. Meglátjuk, hogy milyen taktikát választott a két csapat műfüves pálya első nagy mérkőzésén. Hoppá, hoppá! Az első gól 3. percében szenzációs villanás, 1-0 a magyar polgármester válogatott javára. Hajrá Kirkó, kössük fel a gatyát, gyerünk, egyenlítsünk! Ott is van! A mindenségi óriási kapuka mentette meg a magyar polgármester kapuját a góltól. Kicsit lassan ébredt a két új öreg fiúk, de szerintem magukra találnak pillanatokon belül. Ha csak... Ilyenkor néha elváltozunk, mert a csapattagjai ugye állnak, elég
leszögezhetjük, mondjuk 30 centi különbség van itt a két csapat között, és ha minden igaz, bedobás lesz. Ki majd fölveszi a pozícióát, hogy lássa a meccset meg a gólokat természetesen. Mindenki közelről, a Rácsmerről szeretné élvezni az első mérkőzést. Senki! Gyere bele! Küldjön, jobb oldal! És akkor szöget itt rendül, a kaput becsukjuk, így van. Hello! Jaj! Szentüles volt. Újabb szöglet. Az igen. Hello, a másik oldal üres gyerekek! Szóval most kiegyenlített a mérkőzés. Azt hiszem, hogy mindenki jól tesz egy meccset rögtön az elején esik, mert akkor a másik csapatból. Ugye a másik oldalra azt mondják itt mögöttem, hogy át kell venni, hát mindenki tegye föl a megfelelő pozíciót, hogy lássa a meccset. Gyere vele, Béla, gyere vele! Vigyázz! Látod meg! Mennyire előre? Szél, az Csabi! Az az Csabi! Ajjajjajjaj, az jó helyen ment volna. Ajjaj, nem nagy kapu, bazd meg. Jó. Előre Béla, szabadon van. Béla. Gyönyörű volt a passz, de elment a mellett messzire. És hogy úgy van, hogy minden csapat mindenkivel játszik a körmérkőzést, és majd szünetre bíró Sorit meg is kérdezem, hogy esetleg gól egyenlőség. De jó! Hogy is jöhet ki a végén. Megkorábban. Az első Ajj, gyönyörű lövés, gyönyörű védés. Jön egy szöglet, az első, ha jól tudom innen. Gyönyörűeket Figyelj, gyere, a kavarjázzal. Ó, de elment, kézen. Elrúgj onnan. És megyünk előre, gyerünk. Nem baj. Ott van Laci, Nem baj. Pussad meg, dobod rögtön. Dobás van, gyerünk, fejre. Figyelj. Nem baj, csinál tovább! Most ismét a polgármester válogatott a rohamoz. Egy gól kellene a másik oldalról, könyvész persze innen mondani 30 fokos tűző napban, meg hát ilyen illatokkal, ami mögöttünk van. Azért is a Vigyázz, Jani, hátra! magyaros Tisza-Tenyős írtói székelyfát osztályát. Amikor a meccset
Megvan, Jani, menj! Beértek a védők, nagy mentés. A kapus polgármester válogatott Dorgája hátulról sok helyzet kimarad. Szokták volt mondani, hogy büntetlenül egy idő után nem maradhat ki sok helyzet, mert utána büntet a ellencsapat. Hát várjuk ezt a büntetést majd. Csere, két új öreg fiúkba, frissítenek a fiúk. 5-7 perc után muszáj is szerintem ebben a pályán, ebben a rekelőségben. Köszönjük, Pista! Gyere vissza! Másod Gyurán, nyugodtan! Gyerünk, Jani! Menjél a fő! Gyere! Mit csinálunk én? Hozd meg, Jani, a tudod! Hopp, és gyönyörűen visszahúzta még a kollega jobb oldalon lenni. Bravo, Ernő! Nem baj! Figyelj! Földön, hozzá! Földön! Ugye itt most a jól tudom, nincsen elszakítani előbből, vagy hátulról kell dobni. Figyelj, mert dobálsz van újra! Gyere! Sokan vagytok! Becsúszás volt, igen. Csináljátok, mert maradjátok, ne menjetek föl mind a ketten. Közvetett? Vagy milyen szabadrugás? Becsúszás. Néha nem látjuk innen az eseményeket. A polgármester válogatott fiai nagyon magasra nőttek. Na hát akkor nézzük ezt a... Megtaláltuk a részt, illetve megtalálta a polgármester válogatott játékos részt, gyönyörűen bepattant. A labda 2-0 jelentem, jó a mérkőzés, gól már 2 van, várjuk a többit. Gyula! Bravo, jó! Elfoglalna! Gyerünk, látom! Jó, ott vagy itt! Bravo, Ernő! Bravo! Béla, mennyi volt, Jani? Flügép! Még egyszer! Kettővel engedtétek! De az a labda lemegy, nem legyen meg, majd legközelebb. Ellentámadás túloldalon, csiki-csuki, és mellé megy vissza. Ott a Vali, hozzá! Jaj! Hozzá, Vali! Természetesen az én orromat már csiklandozza, és Istvántól kapom annyit, hogy csülkös káposzta természetesen mindenki. A végéig gyerekek. Gyere vissza! Gyerekműsoron nem is annyira Jó, Szabók leész, maradj időt. Lásani, gyerünk gyorsan! Menjél! Szabók le, gyere! Menjél, Tudjátok, hogy elég nagy kapus van, de neki van a Rakidiával játszani. Nem magasson, így jön az egész. Jobbra van arra.
káposzta. Lövés onnan, úgyhogy én most a meccs ezen időszakában meg is nézem ezt a csülkös káposztát, hogy milyen. Kell bele egy kis só, vagy erős paprika, vagy valami vigyázik belőle. De hát a fizetőnyiek szerintem ezt sokkal jobban tudják, mert nem először csinálják ebben a tartalmat. Gondérba, vagy a konzerványokban mindjárt. Gyere valaki! Gyere, menjél! Senkivel hozad! Gyerünk Béla, menj, ne add föl, ne add föl! Igen, bravo Laci! Úgy van, gyere van! Gyere! Szaladj! Sanyi visszafogta a támadást. Figyelj, ott támadjuk már megszabad. Igen. Miért mozdulunk erre? Onnan. Jó. Nyugi. Menjél gyorsan, bravo, Laci, szép volt! Mióta mondtad arra? Gyere vissza! Gyere! Szinti be a szélen! Gyerünk, Csimi! Harcolj! Gyerünk, Csimi! Jó volt! Egyedül! Tér tőle! Rude! Bravo, jó! Gyerünk Béla, ne hagyd Béla! Itt a Balázs! Balázs, húsz szép! Nem baj Balázs, nem baj. Mennyi idő van, még megtelem? Kérjétek egymást, Miki, nem egy nagyon föl. Maradj a védekezésre. Rögszítál, gondoltam egy tegnap délután. Leveszem! És hol cseréltek a videót? Úgy terveztük, de úgy mindenki bírja. Várj, ki játszik utána a polgármesterek, aki... Jó, menjél! Vigyázz! Nyugodtan, most megy! Igen.
Szegénységem én nem bírtam már fogni, mert a védő nem volt. Figyeljünk! Gyere, Mikét, csepet, hagyjál fel, Miki, gyere, szaladj! Szaladj, csináld, ne akkor, hogy Vigyázz, Tibi! Hol a másik labda? Figyelj, Laci, figyelj! Zsolti dobod! Hosszú oldalon, Vici, figyelj, eszkedjél! Igen. Közben a hangunk is visszajött, meg én is visszajöttem a székekkel kellene, ugye két dologban maradtunk le. Ugye a végén most már egy gyönyörű löket volt. Bírós Koritól kérdezem, hogy körülbelül hány perc van. Időből 3 óra. Végén. Nagyon ez a gól. Szép. 3-1. Kijátszva. Kapus. És pont az első félidő végén a legjobbkor lőtt a gól. Szerintem jól szórakozunk, akik persze látták a gólokat, én egyről lemaradtam. Második félidő, következő 20 perc. Hajrá két pó. Reméljük, hogy 2 góllal kiegyenlítenek. Igen, és ott is már az... Hopp! Na, ott mi történt? Bírós Pori. Na, ez mi volt? Természetesen 7-es. Így van. Ha jól látom, annak 7-esnek kellett lenni, vagy nem? Nem! Mi történt ott? Hát a szurkolók, vérmérsékletű szurkolók, de nem reklamáltak a kétpói srácok. Innen messziről persze ezért érdekes a dolog, hogy mi a tévéről, vagy fönt egyébként 200-300 méterről egészen másképp látszik a mérkőzés, mint amikor ott benne vannak a ettől függetlenül én szerettem volna az értett újra, tehát így igaz, így jó. Egy jó kis 11-es gólal 3-2 azért egészen más képet mutatna ez a mérkőzés. Szokták ott mondani, hogy lejt vagy nem lejt a hazai pálya előnye. Szeretnénk, hogyha lejtene. Nagy magas úriembereket arra kérném, hogy jöjjenek már hátrébb, vagy lentebb, pont középen vannak, lehet, hogy adják a hasznos tanácsokat, de a kedves nézőközönségtől a kétajtós szekrényes fiatalember elveszi a kilátást. Biztonsági őr meg biztos, hogy jó, de így a pálya széléről előlünk nem látjuk. Ajaj, jó lesz ez a mérkőzés. Nem miért, hogy nem lesz jó. Ajjajjaj, hát ez kísérletnek jó volt, nem volt elég erős és nem volt elég helyezett. És akinek az orra nagyon csiklandozza, az előbb ott voltam a nagy bográsnál nyugodtan. Jaj, de ez a fontosabb most, nem a kóstoló, nem a bográs, ellentámadás, 2-2. Jó. Jelentem, jó ez a mérkőzés. Gyere oda, gyere! Szép volt! És jó ez a sor is. Mióta Boldog István lejött, egyre jobb a két kommentátor. Nem hallottam el interjút, hál' Istennek, mert
Megvan! Ez az, gyerekek, gyönyörű! 3-2, van miért hajtani. Majd a neveket kérem, Laci rúgta, segítsetek, mert mindenkit népszerű nem ismerek, hogy ki rúgta a gólt, kérem a nevét az úriembernek. Fehér László, gyönyörű gól volt. Na, azt gondoltuk, hogy majd Mezőnyfölénybe, polgármester válogatott lazán, úgy látom, hogy új taktikát kell föl. Nagyon jó lett a Vissza, vissza! Milyen? Úgy, igaz. Kóstolással nyugodtan mehetnek, akinek már az ízleges végéi kivannak, és nagyon jó illatok jönnek itt a jobbrászból. Nem jött! Megbeszéltek Senki, nyugi, Csabi, nyugi! nyugodtan kóstolhatnak. Gyönyörű! Mi történt? Hazadás? Belülről, kívülről? Majd megfejtem. Miért is volt ez? Kintről kell. Bíróskodnak, hogy nincs ilyen fehér spréje, hogy ez az új nagy újdonság a VB-ken. Egyébként jól behozták ezt a köztudatba, mert szerintem szabadulán felnéződik, hogy milyen taktikai ellenegre. A spré végig azt érzem, hogy itt az egész pálya. Hát ott egy gyűjtserdő volt a kapu előtt, ott képtelenség volt. Nagyon jó, hajrá két hód, gyerünk, döntetlenül kell jönni. Tartsad! Engedd el! Gyorsabban! Megvan! Kicsó! Szóval, hogyha ma a sprénél maradunk, amikor csak ilyen előmennek a labdák és nincs helyzet, akkor jó ötlet volt ezt bevezetni a bíróskariknak. Na, bejött Boldog István megint. Kíváncsi vagyok, hogy 4-2 vagy 3-3 lesz. Tegyünk tétre befutóra, hogy mi lesz a következő, kirúgja. Én 3-3-ra tippelnék, és úgy, hogy az István rúgjon egy gólt. Öngólt. Akkor 4-2 lenne. Gyerünk! Ja, most a másik csapattal van. Én azt hittem, hogy a két póz állt be. Ó, adjatok már rá egy meccs, akkor egy pilókat. Így azért megtévesztő. Ez az, Jani! Szép is jó! Jó védés. Lőd el! Senki! Kettő be! Egysel! Gyönyörű! Nem érkezett be a labda. Nagyon jó lett a meccs, jelentem innen. Sajnos nem mindent látok most, mert az a két boly gyerekek ott vannak alakul így. Szóval nincs idő erről a spélről különösebben beszélni, mert szöglet, nem szöglet kifelé jön. Ketten vagyok! Azt a hosszú lesz, bocs! Gyerünk, itt a Jani! Úgyhogy akik a meccs eme izgalmas perceiben kicsikét a káposztára koncentrálnak, vagy az úráló várra, vagy a vizekre, sörökre, egyébként nagyon jó, mert ott a szél megmozog a sátor alatt, így lehet érezni, hogy mennyire meleg van egyébként. És ott elment a labda. Na szurkoljunk, a helyi két szurkolótábort nem hallom. A gyerekek zsivaját inkább a Uralóvár környékéről, úgyhogy lehet, hogy átsábítom ide őket. Hú, ugye nincs lesz, kis pályán vagyunk. Gyönyörű. Gyere vissza! Gyere! Gyerekek, egy szicsert, maradjunk, nem jött. Gyere van meg, gyere, szaladj akkor, ráj helyet kell Jani, rohanj már, Jani, benn vagy már! Hol megy?
Maradj hátul! Maradj hátul, körül, el ne menjél! Vonal mellett! Ott a vonal mellett! Jó, én megsértettem. Ilyen, fogj rá! 3-2-ben. Most már nem. Mentek föl, még a hárban van. Ernő Béla és a... hogy mondjam? Hárman lehet, Lapos Erviki és a... Aki a régebben nem volt. Pista, gyere Pista, kicsit fújt ki magad. Milyen csere volt ez? Mert nézzél! Azt mondtam, hogy nagyon koszolnak oda. Jöttél ki! Rá kéne, bele kellene húzni az utolsó 10 percbe, amikor az engedélyben van. Változatott támadásai jönnek, de tényleg szorványosak. Menjél vele, Jani! Iszta jó van. Itt van, most van gondba vagyunk. Hát ilyenkor, mikor kinyílik a védelem, mert volt kellene rúgni, ki kéne egyenlíteni. Erős is tényleg. Ott a kapu előtt pár méterre. Adjai, de jó. Azt a jó mindenit. Ott egy 2 métert frissíteni kell a képói csapatnál. Fogd meg gyorsabban! Erősebb a kidobása, hogy ez rövid hosszan. Én? Legyen labda. És a milyen kis? Egyébként 10 éven együtt a polgármester válogatokat már több 92 óta, ahogy hallottam, és rengeteg meccs van a fiúvállásban, és amikor mondtam, hogy ki, melyik polgármester honnan érkezett, egy nagyon összetartó csapatról van szó, mert bizony az ország, sőt, külföldön határon túli polgármesterek is, amikor kapnak egy meghívást, hogy valahol 8-9-re jöjjenek oda, vagy Gödöllőn voltak egyébként a polgármester világ találkozón, de ott most valami komoly dolog készülőben van. Azt a jó mindenit, azt ellazázták a fiúk. Azt nagyon. Szöglet. Gyönyörű. Döntetlenre fiúk, hozzátok föl. Hány perc van, Sporri? Kérdezem. Aha, 9. Köszönjük. Gyorsabban, Bali! És itt van a gond most. Így van. Jól van. Megoldották. Hát ilyenkor már nehezebben működnek az izmok a mérkőzés vége felé. Mert bizony a kispálya ugyan kispálya, de állandóan mozgásba kell lenni, mert a labda bizony jön be és folyamatosan. Kapura, Jani, kapura! Ott van Görög! Nyomjad! Előzd meg! Úgy de kárhatod a labdáért. Jó! Gyerünk ti vissza! Gyönyörű szerelés. Most 3 nem jut el odáig. És meglőtte Pista az első gólját. Hát ez 4-2. Nagyon taktikus csere volt. Na most mit mondjanak a képóiak? Dicsérik, dicsérik. Dicsérik. Le és fölmenőivel.
Pontosan fogalmaztam, azt mondják itt. Na most szerintem messz kéne cserélni, vissza kellene állni. Első félidőbe kellett volna ezt a gólt oda tenni, de hát nyilván István egyébként nagy világjáró, és ebbe a válogatóban is benne van. Úgy illik, mint házigazdának, hogy itt is ott is legyen. De hát nem most kellett volna ezt a gólt tudni a szólság, vagyunk be őszintén. Helyet alá, igen, bravo Gyula! Fogd meg! Na nehogy legyen még egy gól, mert utána megint cseri. Jól van. Ugye most ez a gól, ilyenkor mindig pszichikai vagy lelki hatása van egy ilyen gólnak, amikor a csapat mindentől tesz egyre, hogy kiegyenlítsen, és utána bejön egy ilyen gól. De még nincs vége, 7 perc azért van, és ugye a VB is megmutatta, hogy az utolsó a góloknak a 70%-a volt egyszer egy ilyen. Jaj, elég nem boldog Pistátornak. Direkt hagyta ki! Hozzák le. Jó. Direkt nem rúgta be! Direkt nem rúgta. Hát ezt már így nem tudjuk megmondani. Ezt tudni? Oké. És ott is, de gyönyörű. Nagy még egy gól, szerintem utána sérülés lesz. Szóval lélektani hatása van az utolsó hosszabbításban elért góloknak. Hogy azt valahogy egy ilyen oxival, valahogy nem is tudom, a világtörténelemben volt egy ilyen, az világszenzáció tett volna a jobb utánban próbálta fölhúzni ezt a labdát. Hát elég erősen jött, és most már bizony a vége felé kinyílik a védelem, csiki-csuki taktika. És jön egy másik labda is itt be, Cserei. Jön a másik labda is, mindjárt vigyázzatok, 2 labda lesz rögtön bent. A kislasztit most ne dobd, légy szíves, a kislánynak mondom, maradjon ott nálad, majd szólok, amikor bejöhet. Csúszd meg! Gyönyörű. Fogd meg, Jani! Azt a mekkora labda! Hál' Istennek kimaradt. Mondom, én így szurkolok ezen Tedlenére egyébként, így helyre. Attila, mehet előre! Várom. Meg hát a gólokért, ebből a végér 13 gól, egyébként a fele megvan. Tehát 6 gól esett ezen a mérkőzésen, szerintem elég jó arány. És Boldog István lejön, gólt rugott, cserét kér, hogy reméljük, hogy már több gólt nem lő ide ebbe a kapuba. Gyönyörű, hopp, ott mi történt? Előszabály, gondolom én, de nem. Nagyon jó. Hát innen lőtte az első vagy második gólját a polgármester válogatott, egy jó kis lepattanóból. Úgyhogy kérem azt a sprayt, Bírós Foli a kapuba állítsa be ezt a jegenyefa fölsorakozott sorfalat. Elég nehéz lesz átrugni. 4 tagú a sport. Fal. Egy kis emelés lett volna, meg volt ez taktikusan komponálva, de sajnos a tervezés kivitelezése végén egy kicsi baj csúszott. Kellett támadás még a vége felé, és hogyha jól gondolom, olyan 4-5 perc lehet hátra a mérkőzésből. Jó, Jani! Mentések a végén. Észre. Hoppá! Csiki-csuki, kapufalról! Hát igen. Srácok visszafogták magukat, altatták az ellenfelek. Most meg laza egyszerűséggel 5-2. 7 gól ez akárhogy is nézzük.
most már sajnos eléggé megpecsételi ennek a mérkőzésnek a sorsát. Szépíteni még lehetne, azért nem szabad föladni. Mondom én egyszerűen, de nem olyan egyszerű ez. Vége felé most már 3-4 perccel izmok már nem úgy működnek. De azért volt még letalálni, mint hogy mondottam volt, hogy a mérkőzések utolsó egyharmadába estek a góloknak, majdnem a kétharmada, itt a VB-n. Egyébként az egyik legtöbbet rúgott gól átlag jött ki ezen a VB-n, hogyha minden igaz. És hogyha németek egy 7-1-et rúgnak az argentinoknak, hát akkor meg pláne. Az sok. De hát a 7-1-re soha nem gondoltuk, hogy a brazilok is kapnak ennyit. És eléggé világszenzáció volt ez. És így van, hallom ezt a bizonyos 6-3-at, amit sajnos mindig csak legendából, nosztalgiából tudunk emlegetni, és jó első érzéssel tölt el, amikor 60 évvel ezelőtti nagy VB. Ugye az nem akkor volt, az az angol mérkőzés volt, de ugye 60 éve volt sajnos a 54-es VB-nek. Ajjaj! És ez most már nem 5-2, hanem 6-2. De jó lenne beállítani, hogyha már látják ide hiszem ezt a 6-3-at. Két fiúknak azért szurkolok, hogy a halálunkat megvédják. 6-2 a mérkőzés állása jelen pillanatban. És itt a vége, hölgyeim és uraim. Egy nagy tapsot a fiúknak, mindenki megérdemli, a vesztes, a győztes csapat is. Úgyhogy bíró. Ezek már a búcsúzkodás percei voltak, de akkor megkérdezném, hogy éreztem a magát itt így születésnap környékén. Születésnaptól függetlenül köszönöm szépen, nagyon jól. Nem először jártam már itt 2 pont, tehát azt gondolom polgármester úr nagyon jó viszonyban vagyunk. Mindig szívesen jövök ide 2 póra. És mit szól az eredményhez? Maximálisan elégedett vagyok. Én azt gondolom, hogy gólaránnyal kikapni, tehát, vagy második helyezett lenni, ez azt gondolom a várakozásokon fölüli. Tehát nem kaptunk ki egyik csapattól sem, tisztességesen helytáltunk, én azt gondolom ez volt a fő cél. Ugye ez most egy kis település, kis focipályája, de mit jelent ez egyébként a térség vagy az ország szempontjából, hogy vannak ilyen kezdeményezések? Én azt gondolom, hogy én szintén egy 540 fős település polgármestere vagyok. Azt hiszem, hogy egy ilyen kispályának a létrejötte mindig egy lökést ad a helyi fiatalok számára, egy lehetőséget ad nekik, hogy tudjanak gyakorolni, játszani, és irigykedek, megmondom őszintén, mert nálunk ilyen nincs. Köszönjük szépen, és akkor jó utat haza! Köszönöm szépen!